1960-ban, augusztus 1-én, akkor kerültem Bonyhára, igen, akkor még Bonyhári Cipőipari Szövetkezet volt. Aztán ott volt a Minas, elvégeztem a szakmát. Onnantól kezdve a lépcsőfokot mentem följebb, és hát én voltam a végén a szolgálatás vezetője az egész megyébe. Le kell állítani a szolgáltatást, megszüntettük az ortopédot, megszüntettük a méretes munkát, már csak a javítás maradt, és akkor végén 92. december 31-jel az is megszűnt. És akkor a kollégámmal meg eljöttünk ki a szövetkezetből, kiváltunk, és akkor én a gépeket vagyonrész fejébe elhoztam. És azzal kezdtünk el dolgozni. Szexáron megnyitottuk ezt az üzletet, csináltuk, és egyre kevesebb lett a munka. Ahogy a kínai anyagok bejöttek az országba, egyre kevesebb volt a munka, mert azt nem lehet javítani. Ha lehet is javítani, vagy megéri, vagy nem. Ez olyan. És akkor kezdtünk el papról. Régen, akit úgy hívtak, hogy cipész, annak odaadtak egy kaptafát, odaadták a felső részt, meg ez a szakma, ez kettőből áll tulajdonképpen. Van egy cipő felső rész készítő részleg, és van egy összeszerelő, tehát akik összeállítják a cipőt. Na most a cipész az megkapja a kaptafát, megkapja az anyagot hozzá, és megkapja a felső részt. Azt ő neki össze kell tudni állítani. Az előírás szerint attól függ, hogy milyen volt milyen cipőt kértek. Ragasztott, szeges, varott, azt meg kellett tudni csinálni, és azt meg is csinálta. Most már a szeges ki kell vonni a forgalomból, a varottat teljesen ki kell venni. Itt maradt egyedül a ragasztott eljárás. És abból is Magyarországon már oly keveset gyártanak, már ragasztottat is, mert az összes cipőgyár, az összes valamire való szövetkezet, ami volt, az mind megszűnt. A kaptafára fölteszik a talbélést, a talbélés meg van igazítva, a kaptafa formájára ki van vágva, akkor beleteszik az acéllágyékot, mert az tartja az ívét a cipőnek, tulajdonképpen, hogy ne rodjon le a saroknál, és akkor beteszik a kérget, meg az orrbelevittőt a cipőbe, és akkor fára húzzák. Fára húzás után meg van csiszolva a csiszoló felület, ami majd ragasztani kell. Ezt tudni kell, hogy melyiket lehet ragasztani. Nem mindegy, hogy mivel mit ragasztunk. És ha a száradási időt megtartottuk, akkor kell összepréselni tulajdonképpen. Amikor ez megvan, akkor a talp körbe van vágva, fazonra van vágva magyarán, és utána készül el a sarok. És sarkot kell építeni rá, vagy például, ha fasarkos a cipő, vagy műanyag sarkos a cipő, akkor azt föltenni rá, azt fölpasszítani, és azt fölerősíteni. És akkor utána lepucolni az egészet, kicsinosítani egy kicsit. És utána akkor kész a cipő, akkor kiveszik a kaptafát belőle, akkor belekerül a talbélés, a beragasztó talbélés, és úgy akkor relatíve készen van a cipő. Van most már nagyon sok fajta ragasztó, mi olasz ragasztót használunk. Van hidegragasztó, és van úgymond melegragasztó. Ez azt jelenti, hogy a hidegragasztóval lekenjük mind a két oldalt, tehát a talpat is, a felső részt is, és akkor meghagyjuk száradni úgy, hogy tapintásra ragadja, 20 perc durván. És akkor utána össze van ragasztva. Most a melegragasztónál az úgy történik meg, be kell kelni úgy szintén mind a két oldalt, meg kell hagyni teljesen száradni, akkor fel kell melegíteni mind a kettőt inframelegítővel,
és utána összeragasztani, és amikor visszahűlt, akkor köt, akkor fogta meg. Akinek jó cipője van, tehát vesz egy olasz cipőt, vagy egy spanyolt, vagy egy brazil cipőt, az idehozza megjavítani bármi. A zöme az a sarkalás, de aztán talpragasztás, mert mind ragasztott. Sőt, van olyan, akinek talpalni is kell a cipőt, mert hát a bőrtalpú cipőket sajnos a beton meg a térkő azt megeszi. És jönnek néha a kuncsapok és azt mondják, miért kerül ennyibe egy talpbélés? Mert ez bőr, ez nem műbőr. Én bőrt használok, műbőrt relatíve nem használok. Ez már erdből nem használom. Ez nem, az nem cipőbe való. Mi még csinálunk szeges javítást is, mert vannak a női férfi tánc csizmánk, amiket még szegesen csináltak, azt meg lehet szegelni. Azt mi megcsináljuk. Rajtunk kívül senki. Nem is foglalkoznak vele. Újat csinál valaki, akkor nagyon sok szerszámra van szükség. Ha javítás, akkor kevesebb, de hát akkor is kell. Különböző fogók, árak, kalapács, szeghúzó, sok minden kell hozzá. Egy nagy csiszológép, egy kombinált csiszológép, van egy nagy présgép, amivel felnyomjuk a talpakat. A megyébe nem hiszem, hogy van még egy ilyen felszerelt műhely, mint ez.